Kézzel húzott rétest fogok készíteni, tökösmákosat és túrósat. Ahány ház, annyi szokás. Ezzel a recepttel biztos, hogy neked is sikerülni fog a kézzel húzott rétes. 50 deka lisztet fogok használni a tésztához. Ezt 3 részletbe fogom hozzáadni. Így először körülbelül 40 deka lisztet fogok a tálba tenni. A maradék 10 dekát azt később fogom hozzátenni. Nagyon fontos ennél a tésztánál, hogy átszitáljuk a lisztet, mert ugye ennek egy nagyon sima tésztának kell, hogy legyen. Ez 1 liter langyos víz, és ehhez fogok tenni 1 evőkanál ecetet. 1 evőkanálnyi sertészzsírt fogok hozzátenni. Jöhet hozzá egy csipet só, és akkor elkezdjük a vízzel összeállítani. Nem fogjuk felhasználni az 1 liter vizet, ez egy standard mennyiség, ami meg van adva. Kifejezetten egy nagyon lágy tésztát kell, hogy kapjunk, mert csak így tudjuk simára dolgozni a tésztát. Na és akkor jöhet hozzá a következő adag liszt. Ennek az a lényege, hogy ilyenkor sokkal könnyebb beledolgozni ezt a kevés lisztet. És akkor tovább dolgozzuk. Ez így tökéletes, elég sima, és a maradék lisztet rászórom a deszkára, és még ott fogom egy picit átdolgozni. A tetejére még egy keveset szórok, nem sokat, így ennyit, és átdolgozom. Nem olyan könnyű vele dolgozni, mert ugye egy lágy, ragacsos tészta, de hát ennek pont ez a lényege. Fogunk egy ilyen nagyobb tálcát, egy tiszta konyharuhát, és megszórjuk liszttel. És rátesszük a tésztát. Fogunk egy nagyobb karimájú tálat, és ezzel lefedem. Most nyár van, tehát elég így rátenni a tetejére, de viszont ha tél van, akkor a tálat úgy fél óránként meg kell melegíteni, és rá kell helyezni, mert meleg helyen kell, hogy legyen. Ezt most 1,5-2 órán keresztül fogjuk hagyni állni. Ez főzőtök, amit használunk, ez kerül majd rá a mák töltelékre. Ezt káposztareszelőn lereszeltem, most egy picit meg fogom sózni, hogy a felesleges nedvességét kieressze magából. Addig félretesszük, és akkor jöhet a mák. Jöhet a vaníliás cukor, 2 evőkanálnyit fogok hozzátenni, jöhet a kristálycukor, ebből is 2 evőkanálnyit fogok rátenni. Ezt csak összekeverem, és ezzel meg is vagyok. Kicsavarom a tököt, alaposan csavarjuk ki, mert hát nem igazán szeretném, hogyha túl sok nedvesség kerülne a rétesbe. Becukrozom, egy evőkanálnyit fogok rátenni, és akkor összekeverem. Ezzel meg is vagyok, és akkor jöhet a túró töltelék. Fél kiló túró, ebbe teszek most vaníliás cukrot, jöhet a kristálycukor, reszelek bele egy citromnak a héját, teszek bele még egy tojásnak a sárgáját, egy evőkanál búzadara, és akkor alaposan összekeverem. Nagyon sokan félnek a rétestől, mert ugye, hogy nehéznek gondolják, egyáltalán nem nehéz. Láttátok, hogy milyen egyszerű a tésztája, de ha először nem sikerül semmi gond, addig csináljuk, amíg nem lesz tökéletes. Most megkóstolom.
Nem kell bele semmi, és akkor ez mehet most a hűtőbe. Tökösmákosnál tejföllel úgy megszórjuk. Két higítok rajta, mert sűrű, nem sokat teszek bele. Na már jó is a tészta, az előbb megnéztem. Van az asztalterítő, meglisztezem az asztalterítőt. Nyilván ugye erre azért van szükség, hogy a tésztánk ne ragadjon az asztalterítőhöz, főleg ilyen melegben. Nagyon szépen elterült a tészta, és akkor az asztal közepére rá fogom helyezni. Megfogjuk a konyharuhát, és így középre tesszük. Jó, és akkor egy picit a tetejét, ezt is meglisztezem. Picit meglisztezzük a nyújtófát is, és akkor nyújtunk rajta egyet. Alaposan lekenjük zsírral, és ez megvan, utána a kezünket is, és akkor jöhet is a nyújtás. Ne sajnáljuk a zsírt, mert ezzel csak magunknak teszünk jót, ez megkönnyíti a nyújtást. Kezemet is bezsírozom, akkor jöhet a nyújtás. Először a széleit húzzuk, és utána megyünk a közepére. Nézzétek meg, hólyagos, átlátszó, a széleit leszedjük. Először is így zsírral megszórom a tésztát. Látjátok, az enyém is kilukadt, de hát nem baj, családnak főzünk. Hát ez már a háziasszonyoknak a türelmetlensége, de higgyétek el, az ízén nem változtat semmit. Ez a fele lesz a tökösmákos, a másik fele pedig csokis túros, azt elfelejtettem mondani, hogy csoki is lesz benne. Most még egy kis zsírral így megpötyögtetem, ugye ma a mák az száraz, úgyhogy ezért kell ez a kis zsíradék még hozzá. Akkor jöhet a tök, így elszórjuk mindenhova. A maradék tök meg a mák nem fog kárba vészni, mert ugye amikor föl fogjuk hajtani a két szélét, még oda is fog kerülni a mákból és a tökből. Akkor jöhet a tejföl. Közben én már a sütőt előmelegítettem 200 fokra. Jöhet a túros, ezt is így kézzel. Jöhet a darabolt csokoládé. És akkor újra megtöltjük a felcsapott részeket. Először is egy kis zsíradékot ugyanúgy.
két szélét azért egy picit így ráhajtom, és akkor jöhet a tekerés. Hozzámérjük a tepsit, hogy hol lehet elvágni. Egy tányér segítségével csináljátok ezt, mert így le fog záródni a tészta. És akkor ez jöhet is a zsírral megkenjük a tetejét. Tudom, hogy ezt nagyon sokan kihagyják, de én így tanultam az édesanyámtól. Van, aki tejföllel keni meg, de hát belül már van elég tejföl, úgyhogy a tetejére én nem teszek. Mehet is a sütőbe, 180 fokon sütöm, körülbelül egy olyan 30-40 percig, ez természetesen sütőfüggő. Ha tényleg szereted a receptjeimet, akkor megköszönöm, hogyha nyomsz egy lájkot és hype-olod. És ha nem szeretnél lemaradni a következő videómról, akkor iratkozz fel a csatornámra. Jöhet a kóstolás. Nagyon finom. Isteni. Atya úristen. Isteni lett. Gyerekkorom íze. Ahogy a nagymamám készítette, hogy az édesanyám. Én szeretem, ha van benne tészta is, de ha ti több töltelékkel szeretnétek, természetesen úgy készítsétek el. Anyukám így készítette, én is így csinálom, mi ezt így szeretjük, úgyhogy készítsétek el, és írjátok meg nekem kommentbe, hogy nektek hogy sikerült, és hogy mennyire ízlik. Csókolok mindenkit, sziasztok!